Nektek milyen kép jut eszetekbe egyből a halál megtestesítője hallatán? Valószínűleg legtöbbeteknek egy fekete fosszórongyokkal felöltözött, kapucnis alak, aki egy hatalmas nagy kaszát ringat maga előtt. Ha ti is úgy gondoljátok, hogy így néz ki, akkor nagyot tévedtek. Ugyanis így néz ki. Egy női alak több karral, aki általában vagy vicsorít, vagy a nyelvét nyújtogatja. És ami a fő szexapilje, hogy díszes nyakéket visel, a legjobb képű pödörbajszú férfi egyének fejeiből összeboronálva. Na de most nézzétek már meg, légy szíves, ezt a képet. Nem olyan, mintha a feminista mozgalom egy vezetőjét látnánk. Na jó, csak vicc volt. Vicc. Nyugodj meg, ha neked nem ez a kép jutott először eszedbe a halál megtestesítője kapcsán, akkor minden rendben van veled. Ha csak nem vagy te is hindu, ugyanis ez az istenség nem más, mint Mahakali halálisten a hindu mitológiából. Mint tudni lehet, rengetegféle isten létezik különböző mitológiák keretein belül. Tényleg hatalmas a tárház, vegyük csak például Machicxcaput, az Innu mitológiában a szellentés istenét. Na most eléggé szürreális példát hoztam, de viccet félretéve rengeteg klassz istenség létezik. Na de a halál istenének kifejezetten sok megfelelője van a különböző mitológiák keretein belül. Én összegyűjtöttem nektek párat a kedvenceim közül. Legszívesebben Anubist is beletettem volna ebbe a videóba. De végső soron, mivel már készítettem róla egy különálló videót, így ő most nem lesz benne a felsorolásban. Ha szeretnéd látni a videómat Anubisról, az egyiptomi mitológia halálistenéről, akkor link a leírásban. Nem is húzom tovább a szót, lássuk azokat az isteneket. Shinigami. A Shinigami a halál istene a japán mitológiában. Személy szerint úgy gondolom, hogy az egyik legfurcsább sztorival rendelkezik, ugyanis 2 leírást is találtam rá. 2 japán szóból eredeztethető. Az egyik a shi, azaz halál. A másik a kami, amelynek isten vagy lélek a megfelelője. A japán kultúrában a halál istene nem egy istenségre utal, hanem több ugyanazt képviselő, ugyanazokkal a képességekkel rendelkező szellemeknek vagy isteneknek írják le őket. Befolyásukat az egész japán kultúrában megtalálhatjuk a hagyományos művészettől a népszerű anime és manga műfajokig. A legtöbb esetben jóságos lényeknek tekintik őket, akik az elhunyt lelkeket a túlvilágba vezetik. A japán mitológiában az emberi életet gyertyákban mérik, minden embernek megvan a maga gyertyája, amely folyamatosan ég, és amint kialszik, a hozzá kapcsolódó ember élete véget ér. A kanóc elalvásánál megjelennek a shinigamik az adott embernél, tudatják az illetővel, hogy itt van a vég, majd elviszik a lelküket a túlvilágba. Tehát ők maguk nem tudják befolyásolni a halált, azonban mindenkinél pontosabban tudják, mikor következik be, illetve figyelemmel kísérik annak bekövetkeztét. Azonban más leírások szerint nem egészen jóságos istenek. A shinigamik eme változatában szörnyetegeknek, illetve a sötétség teremtményeinek írják le őket. Egyes feljegyzések szerint minden shinigami máshogy néz ki, de a legelterjedtebb ábrázolásuk a fekete, hosszú kimono, hosszú fehér haj és démoni kinézet. Az emberek számára nem láthatóak mind addig a pontig, amikor közel kerülnek a halálhoz. Van egy nagy gyenge pontjuk. Minden 20. órában el kell fogyasztaniuk egy emberi lelket ahhoz, hogy életben maradjanak. Vagy legalábbis, hogy továbbra is létezzenek és ne váljanak egyé a semmivel. A shinigamik mindig pengét használnak az áldozat elejtéséhez. Szimplán felhasítják azt. Azonban van még egy sötét módszerük. Azokat az embereket, akiket úgy érzékelik, hogy valamiféle rossz úton járnak már az életük folyamán, képesek megszállni. A megszállás követően pedig rá tudják az embereket kényszeríteni az öngyilkosságra. Ezzel megkaparintva a lelküket. Tehát összegezve, verzió szerint a shinigamik szellemek, amelyek saját túlélésük miatt veszik el mások lelkét. Ebben a verzióban kicsit furcsának is találom, hogy a halál isteneinek nevezik őket. Nektek melyik verzió tetszik jobban? A jóságos halálisten, vagy a lélekfaló sötétség teremtménye? Írjátok meg nekem kommentben! Yama. Yama a halál istene a hinduizmusban és a buddhizmusban. Ezen felül még az ősök királya és a lelkek sorsának végső bírája. A korai hindu művészetben legtöbbször emberi alakban ábrázolták, akinek bőrét jellemzően zöldnek, sötétkéknek vagy lilának jelenítik meg. Általában egy bikán ül,
amely állat az igazságosságot szimbolizálja. A legjellegzetesebb megjelenítési módjában mindig az egyik kezében fog egy napból készült buzogányt, a másikban pedig egy kötél lasszót, amellyel elfogja a lelkeket. Yama a napisten Vivasvat gyermeke. Amikor valaki meghal a túlvilágon, a léleknek el kell jutnia Yama palotájába. Az odavezető úton Yama 2 behemót kutyája figyeli az odaérkezőket. Syama a fekete és Sabala a foltos. Ezek a félelmetes lények 4 szemmel rendelkeznek. Eme 2 kutyus kíséri a lelkeket a tisztítótüzes utóéletbe, a Naraka nevű helyre. A kutyákat néha az élők világába küldik, hogy szerencsétlen lelkeket hozzanak magukkal. Amikor a lelkek megérkeznek Yama palotájába, először Yama portása, Vaidyata fogadja őket, majd 2 kísérő, Kalapurusa és Chanda vezeti őket Yama elé. Először is földi tetteiket Yama jegyzője, Citragupta olvassa fel. Ezen feljegyzések alapján Yama az ítéleti trónján ül, bal kezében a karma tükrét, jobb kezében pedig a bölcsesség kardját tartva. Ezen a ponton 3 lehetőséget fontol meg. Az első és a legjobb lehetőség az, hogy az ember halhatatlanságot kapjon, már a túlvilági életben, és örökké éljen a mennyországban. Itt a jók örök boldogságban részesülnek, és csillagokként ragyognak a mennyekben. A második lehetőség az, hogy visszaküldik őket a földre, és újra születnek, hogy egy új lehetőséget kapjanak az életben. Itt annyi a bökkenő, hogy nem feltétlen emberként születnek újjá. A harmadik és a legrosszabb lehetőség az, hogy lekerülnek a pokol 21 valamelyik szintjére. Minél alacsonyabb szintre kerül az adott illető, annál keményebb sorsa lesz. Hádész. Hádész az isten, akinek nevét nem ejtik ki. Hatalmas félelem uralkodott ugyanis az embereken, hogyha kimondják Hádész nevét, felkeltik az érdeklődését, és nem sokára az alvilágba találhatják magukat. Hádész az alvilág és a halál istene, illetve a holtak ura a görög mitológiában. Kronosz és Rheia gyermeke. Testvérei Hestia, Deméter, Héra, Poseidon és Zeus. Amikor Zeus megszerezte a hatalmát, úgy döntött, hogy minden férfi testvérének juttat egy részt a világmindenségből. Saját magának megtartotta a földi és az égi világot. Poseidonnak a tengereket adta, Hádésznak pedig az alvilágot. Hádész jogorral a kezében a fekete trónján ülve uralkodik, illetve szabályozza, hogy mit tehetnek és mit nem tehetnek a holtak. Birtokol még egy sisakot is, amely a viselőjét felhatalmazza a láthatatlanság képességével. Eme sisak arra utal, hogy a halál bárhol ott lehet, váratlanul akár a semmiből is előléphet. Körülveszik őt a torz istenségek, szolgálók és hírnökök, akik segítenek neki. Az idő múlásával erőszakkal elrabolt egy nőt a földről, Persefónét, és feleségévé tette, így Persefóné lett az alvilág úrnője. Hádész pokoli birodalmat alakított ki, akik bekerültek oda, azokra az örökkévaló szenvedés várt. Birodalmát 5 folyó vette körül. Styx a gyűlölet folyója, Phlegeton a tűz folyója, Lété a feledés folyója, Akéron a fájdalom folyója, és végül Kokütos a jajgatás folyója. Hádész birodalmának kapuját a gorgók őrizték. Belül pedig hűséges kiskutyája Kerberosz, a 3-fejű kutya fékezte meg az illetéktelenek megjelenését, vagy épp a már bent lévők szökését. Mivel Hádész uralja a föld alatti birodalmat, így minden bányászati kincs is őt illeti. Így a leggazdagabb isten jelzőjével is illették. Hádész volt az egyetlen isten, akinek nem avattak nagy szentélyeket, és nemigen tartottak neki nagy ünnepeket. Hádészt az Olimposzon sem igazán kedvelték az istenek. Ha azonban áldoztak Hádész tiszteletére, akkor mindenképpen fekete állatot öltek le, főleg fekete bárányt és bikát, amelynek vérét egy tálba gyűjtötték össze. Amikor Hádészhoz imádkoztak az emberek, tenyerüket a föld felé tartva, és azt ütve könyörögtek az Istenhez, hogy így hívják fel a figyelmét. A neki szentelt növény a nárcisz, valamint a bánat jelképe a cédrusfa. Ahpás. Ahpás egy rendkívül félelmetes istenség a maja mitológiában. Kinézetében egy bomló testű alak megfigyelhető, azonban sok ábrázolási formánál szimplán a csontvás szerkezete, ami látható, illetve félelmetes koponyája. Gyakorta maszkot visel, eltakarva bomló, fosszadozó arcát.
A halál szagát viszi magával, rendkívül visszataszító, ha valaki belélegzi azt. Áhpás a halál, a sötétség és a katasztrófa istene. Azonban ezek mellett furcsa mód még a megújulást, az új kezdetet és a születést is szimbolizálja. Az összes maja istenség közül Áhpás volt a legfélelmetesebb. Testén csengők találhatóak, így ha a közelben jár, hamar észlelhető. Szorosan kapcsolatba állt a holddal, illetve a baglyokkal. Ezért gyakorta bagolymaszkkal is ábrázolták. A spanyol hódítók ezt a halálistent a keresztény ördöggel azonosították, amely a pokolban kínozza a lelkeket. Áhpás a maja alvilág legalsó szintjén uralkodott, azaz a Mitnában. Mivel ő képviselte a halált, így szoros szövetségben volt a háború, a betegségek és az áldozatok isteneivel. A maják a halált a bagyok és a kutyák megjelenésével párosították, így ez a két állat kísérte a halál istent a lelkekért. Áhpás ment a halottak lelkéért a mi világunkba és vitte magával a Mitnába. A maják sokkal jobban rettegtek a haláltól, mint más kultúrákban. Áhpást egy vadászó istenségnek írták le, aki azoknak az embereknek a házait járta, akik vagy súlyosan megsérültek, vagy nagyon betegek voltak. Amikor a nép egy tagja elhunyt, a maja nép extrém hangos gyászolást tartott. Úgy vélték, hogy a hangos jajgatás és különböző eszközökkel való zajcsapás távol tartja majd a halálistent, és így meggátolják, hogy még több embert elvigyen magával. Hél. Hél a skandináv mitológiában az alvilág királynője, a holtak és a halál istene. Ezeken felül még a kapzsiság, a kegyetlenség és a szigor királynője volt. Loki és Angrboda óriás nőlánya. A születése után Odin lehajította őt a Niflheimbe és a 9 világ úrnőjévé tette. Testvérei Jörmungand, a midgárdi kígyó és Fenrir, a farkasok királya. Fenrirről is van különálló videó, link a leírásban. Hélnek hatalmas ereje volt. Ki lehet jelenteni, hogy az összes isten közül az egyik legerősebb. Fizikai és mágikus képességei mellett még abszolút uralma volt a holttestek, csontvázak és a szellemek felett. És még meg annyi képességgel rendelkezett, amit hosszú lenne felsorolni. Hél jelképezi a skandináv alvilágot. Azt az alvilágot, ahova azok jutnak, akik nem csatában hunytak el, hanem betegségben vagy öregségben. A halál istennője félig élő, félig halott volt. Az ábrázolásokban a fél arcán látható a leginkább. Ugyanis félig gyönyörű emberi, félig pedig rothadó. Egy apró érdekesség, hogy a kereszténységben Hél nevét használták fel a pokol elnevezésére. Hél rendkívül szigorú és könyörtelen. A saját nevét viselő birodalomban lakik, azonban a Niflheim felett uralkodik. Azt jósolták, hogy Loki gyermekei a Ragnarököt, azaz az istenek bukását idézik majd elő, ezért Odin Helheimbe száműzte. Hélnek az volt a feladata, hogy őrizze a halottak lelkeit. A lelkekre ott csak egy dolog várt, az örökkön örökké való nyomorúság a fagyban és a nyírkosságban. Hél pedig ezeknek a lelkeknek hallgatta a gyászát és bánatát. Az emberek nagyon féltek Héltől. Féltek attól, hogy az örökös kárhozat vár rájuk a hidegben, ha nem csatában veszítik el életüket. Kellett a dicsőséges csatában elszenvedett halál ahhoz, hogy Odint vagy a valkűröket érdekeljék a más világra távozó lelkek. Amennyiben hősi halált haltak, úgy a Valhallába kerültek azok. A skandináv embereknek Hél olyan volt, mint a sátán. Senki sem szeretett volna az ő birodalmába jutni. Ezek lettek volna tehát a halálistenek más-más mitológiák szerint. Ahogy már a videó elején is említettem, lehetőségek tárháza van. Nagyon sokszínű a mitológia világa, így rengeteg isten létezik még, amelyek nem fértek volna bele egy videóba. Azonban remélem, hogy érdekesnek találtátok az elhangzottakat. Nektek melyik halálisten tetszett a legjobban? Írjátok meg kommentben a gondolataitokat. Ha ti másokat raktatok volna be a listára, akkor azt is tudassátok velem. Köszi szépen, hogy megnéztétek a videót. Remélem, hogy tetszett. Ha így történt, akkor ne felejtsétek el lájkolni a videót. Ha szeretnétek még ilyen és ehhez hasonló videókat látni tőlem, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Ti is szeretitek a mitológiát? Vagy csak szimplán szeretnétek még folytatást a halálistenekből? Tudassátok velem egy komment formájában. Ha bármiféle kérdésetek, illetve észrevételetek lenne, akkor az Instámon tudtok nekem írni, ott mindig figyelem az üzeneteket. Elérhető vagyok még TikTokon is, bátran kövessetek be engem bármelyik platformon. Köszi szépen még egyszer,
Szép napot nektek, és találkozunk legközelebb.